és uraim, tehát nézzenek jobbra érkezik az Iskra felé. The tradition is that the Polish Air Force Academy aerobatic team, the outer runner, began the show with the flag formation to stress the connection. A repülőgépek közötti különbség távolságban kicsi, tehát a pilóták az egymás mögött vesztő pilóták nem Magyarországi és az európai emberek számára. Tervezték, és nem teljesítették azokat a követelményeket, amelyek a komplikált alakzatok repülésre szükségesek. Képvisel, ez azért is érdekes, mert ennek következtében a vezérnek kisebb tulajdonát kell.